Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit az áprilisi Balaton partjáról. Jelenleg Badacsony-Tomajon horgászok most, és a mostani horgászatomnak a célja, hogy a gyakorlatban bemutassam azt, hogy milyen módszerek, csalik és megoldások vezettek az elmúlt 3 hétben 5 darab balatoni 20 kg feletti ponty megfogásához, amiből egy a 25 kg-ot is átlépte. És nem utolsó sorban pedig egy jót horgászni szeretett vizemen. Az ok, amiért Badacsony-Tomajra esett a választás, 2 dologból áll, elég egyszerű. Nem horgáztam még sose a Balatonnak konkrétan ezen a részén, Badacsonynak a másik oldalán már igen, illetve Ábrám-hegyen is, de valahogy ez a Badacsony-Tomaj öböl eddig kimaradt. Szerettem volna a tavaszi behúzós horgászataim közül ezt az utolsót egy új, számomra ismeretlen pályán végigcsinálni és az alapoktól fölépíteni, illetve ez egy jó lehetőség arra, hogy ezt a kamerán keresztül be is mutassam. A második ok pedig, ami miatt Badacsony-Tomajra esett a választásom, az az, hogy eddig 3 horgászaton vettem részt a Balaton partján idén tavasszal, 3 különböző helyszínen. Ugye kezdtem a szezon Szigligeten, folytattam Balatonfenyvesen, és a harmadik pedig Balatonakaratja volt. Ezek már számomra ismerős pályák voltak, illetve mindegyik más helyen helyezkedett el a tóna. Ugye nyugati medence 2-szer, és egyszer pedig keleti. És ez pedig ugye a középső medence, gyakorlatilag kellős közepe, így teljes a kép, hogy 4 alkalommal, 4 különböző helyszínén a Balatonnak, 3 különböző medencében. Eljutottam az életemnek azon szakába, ahol munkahely, egyetem és egyéb elfoglaltságok miatt nem fér már bele annyi egyhetes horgászat, mint azt szeretném. Idén eddig ezt a mostani alkalmat leszámítva 3x72 óra állt rendelkezésemre, ebből kellett kihozni a maximumot. Ahhoz, hogy ilyen rövid idő alatt eredményesen tudjak horgászni, több tényezőnek kellett stimmelnie, illetve a helyén lennie, ahhoz, hogy ilyen sikereket sikerüljön ennyi idő alatt elérnem. Ebben a mostani filmben, mint azt a bevezetőben is említettem, itt a gyakorlatban azt szeretném bemutatni, hogy milyen eszközökre és milyen összeállított horgászatra volt ahhoz szükség, hogy gyakorlatilag 72 óra alatt eddig minden horgászatomon eredményes tudjak lenni. Mindennek a bemutatása és részletezése előtt szeretnék egy pár gondolatot ejteni arról, hogy a nagypontyhorgászatban van egy szerencsefaktor, az a véletlen, amit tudatos jó döntések sorozatával le lehet redukálni, de talán nullára sose lehet csökkenteni. Minden megfogott nagypontyhoz egy jó döntés vezet. A kérdés az, hogy ebből a jó döntésből mennyi volt tudatos. Ez az, amivel egyébként ezt a szerencsefaktort
közel nullára lehet csökkenteni, de teljesen megszüntetni talán nem. Ezt azért tartottam fontosnak elmondani, mert egy-egy ilyen halnak a megfogásához azon túl, hogy van egy jól működő csali, egy jól felépített horgászat, egy jó stratégia, egy jó helyszín és egy jó időjárási körülmény, elengedhetetlen az, hogy az embernek bizony néha szerencséje is legyen. Nyilván ez önmagában formál egy kerek egészt, és ezt úgy kell tudni a helyén kezelni, de nagyon fontos, hogy ezekre az apró részletekre mind kellő figyelmet kell fordítani. A reggeli órákban egy nagyon jó kapásra reagálva sikerült megfognom a idei balatoni szezonom 4. 20 kg feletti pontját. Ezúttal 21.825 g a pontos súly ennek a fantasztikus halnak. Hát nem igazán találok szavakat, ami idén történik velem, ugyanis 4 horgászatból ez a 4. 20 kg feletti pontyom. Kedvenc vizemből, a Balatonból. A 2026-os évet a Szigligeti Horgászparadicsomban indítottam, ahol már közel 2 éve foglalkozok a terület teljes körű menedzselésével és fejlesztésével. Nem titkolt célom volt az, hogy az első vendégeink megérkezése előtt nekem sikerüljön megnyitni a szezont, és hazai pályán egy-két szép halat fogni. Most ez annyira jól sikerült, hogy több 15-20 kg közötti ponty mellett sikerült fognom egy 21,7 kg-os pikkelyest, amivel már önmagában fantasztikusan indult a szezon. A következő horgászatom Balatonfenyvesen volt, ahol tavaly ősszel készítettünk már egy tök jó kis filmet az ottani horgászatról. Szerettem volna tavaszi körülmények között is kipróbálni azt a pályát. Ismételten 3 napot sikerült eltöltenem a K19 vízparti apartmanházaknál, ahol gyakorlatilag egy nagyon nehéz, lassú horgászatban volt részem, nagyon kevés hallal, viharos északi széllel, de az utolsó hajnalban itt is sikerült fognom gyönyörű 20 kg feletti, egészen pontosan 21.850 g-os gyönyörű pikkelyest. A harmadik horgászatom helyszíne Balaton, a Karatya és a Keleti medence volt, ahol korábban horgáztam már, viszont 2-ből 2-szer úgy jöttem haza onnan, hogy azt éreztem, hogy hagytam még a pályában nagy halat, és talán azt, hogy nem sikerült még megfejtenem azt a pályát. Idén tavasszal úgy tértem vissza oda, március utolsó hetében, hogy 3 nap alatt csoda lenne, hogyha sikerülne megfejteni, de mindent megteszek, hogy ez összejöjjön. Waltner Tomi barátommal péntek délután munka után vágtunk neki a horgászatnak, és gyakorlatilag az alapoktól újra gondolva, kicsit felgyorsítva a horgászat ütemét, 72 órát horgáztunk úgy, hogy az első 2 napban talán 1-2 kisebb pontyot sikerült csak fognunk, míg utolsó éjszaka sikerült egy 15 és 25 kg feletti pontyot fognom azon a pályán, ami úgymond mumus volt számomra, mert bár fogtam szép halakat, de teljesen megfejteni sosem sikerült. A 4. helyszín, ahol most jelenleg horgászok, mint azt a bevezetőben pedig már említettem, ez Badacsony-Tomaj. Itt közel 1 hetet tudok eltölteni úgy, hogy csak éjszaka horgászom,
mert bár a nappalaim munkával telnek, éjszakánként mindig ide érkezek vissza, és be tudom húzni a készségeimet. Most pedig a horgászat 5. nappalánál tartunk, ahol már elmondhatom, hogy eddig is nagyon kerek ez az egész, ugyanis 2 darab 20 kg feletti halat sikerült már most ezen a horgászaton is fogni, és akkor megragadnám az alkalmat, hogy ezen horgászat keretein belül pedig bemutassam azt, hogy hogyan is építem én fel a horgászatomat, milyen csalik, szerelékek, illetve etetési megoldások eredményezték ezt a fantasztikus tavaszi szezont. Laza kapás. Inkább a gyors vonat, nem a nagy hal. De nem baj. Ó, szép, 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 szép. 15 fölötti. El is fáradt a nagy menetbe. És már a merítőbe. Túrán következő szép hala pihen itt előttem. 18,9 kg volt, azt hiszem, a pontos súlya. 30-as Krillforce ezúttal. Egy nagyon szép pikkelyes, gyönyörű hal. A sikeres balatoni nagypontyhorgászatom alapját minden esetben egy jó csali jelentette, amire egy egész horgászatot fel tudtam építeni. Azt hiszem, nem okozok ezzel újfent meglepetést, hogy kedvenc csalim, a Krillforce van itt előttem. Ezekből a Krill Natur az, ami számomra a legeredményesebbnek bizonyult, már a teszt folyamatok során, illetve a tavalyi szezonban, idén pedig azt hiszem, hogy magasan tarolt mindent, ugyanis mind az 5 darab 20 kg feletti pontyomat ezzel sikerült fognom. Nagyon sokat horgászok, kezdetben mindig 1x24-es csalikkal, főleg a rövid horgászatok miatt. Először mutassa meg magát a pálya, milyen halak vannak előttünk, illetve azok milyen agresszíven táplálkoznak. Hogyha a helyzet indokolja, akkor pedig fölkerülnek a 30-as, akár balanc változatok is. Ezek a csalik már számomra sokszor bizonyították a fogóságukat, illetve az mellett, hogy nagyon eredményesek, nagyon szelektívek is, hiszen nagyon eredményesen tudok velük nagy halra horgászni. Azt hiszem, egyébként ez az egyik alapja a sikeres nagypontyhorgászatnak, hogy az ember bízzon a csaliában, és tudja annak működését. Hiszen, ha már leülök horgászni, nem kell azon aggódnom, hogy vajon a csalim jó-e. Az egy nagyon magabiztos pillanat, hogy a csalim jó, innentől kezdve tudok a többi tényezőre figyelni. A következő meghatározó része az elmúlt sikereimnek az a helyválasztás és a helykeresés.
Egyik helyre sem véletlenül esett a választásom, ugyanis volt egy elképzelésem, hogy melyik pályán mikor kell ott lennie a nagyhalnak, és az mikor megfogható. Utána pedig elérkeztünk a második részhez, ami pedig az, hogy egy rövid, 3 napos horgászaton nincs arra lehetőség, nincs lehetőség hibázni, hogy olyan helyet horgásszon meg az ember, ahol esetleg nincs ott a nagyhal, és bízni abban, hogy majd nagy etetésre oda csábítom. Nem. Itt rövid idő alatt kell hatékonynak lenni, és meg kell találni, hogy az a nagyhal hol fog eljárni, és mikor megfogható, melyik helyről. A helykeresés minden esetben a sokszor bemutatott módon történik. Szonár, tapogatórúd, illetve medermintavevő. Ezek együtt alkotnak egy összképet, ami alapján el kell dönteni azt, hogy éppen az adott hely jó, vagy sem. Itt minden apróságra érdemes figyelni. Iszap minőség, táplálék, kagyló, szúnyoglárva, és ezeket együtt véve kell alkotni egy képet az adott pályáról, és utána pedig kiválasztani azt az egy-egy, mondhatni hotspotot, ahol ideális esetben a nagyhalak majd táplálkoznak. Mielőtt bemutatnám a használt végszerelékeket, szólnék még egy pár szót arról, hogy miként időzítettem ezeket a horgászataimat, ugyanis a harmadik nagyon fontos pont az az időzítés és az időjárás, hogy jókor legyünk jó helyen. Itt nagyon fontos, hogy az uralkodó szélirányokat kell alapul venni, a légnyomást, hogy esetleg milyen fronthatás éri a halakat, és hogyha ezek egy olyan értéket vesznek föl, amik jó esélyekkel kecsegtetnek, bizony akkor kell a vízparton lenni, és mint azt a mellékelt ábra is mutatja, jókor jó helyen semmi sem lehetetlen. Nem kell messzire menni, elég itt a vízparton körbenézni, hogy jól látszódjon, hogy mi a balatoni pontyok fő tápláléka, tömérdek mennyiségű kagyló és kagylóhéj, amit itt a szél és a hullámok partra zsodornak, hát ettől nőnek így a pontyok. Végül, de nem utolsó sorban pedig, ami nélkül mindez nem jöhetett volna létre, az a csodálatos Balaton és a balatoni halgazdálkodás áldozatos munkája, ahol Szári Zsolt és csapata folyamatosan azért dolgoznak, hogy mi horgászok ilyen fantasztikus halakat foghassunk, és a balatoni pontyok ilyen jó kezekbe legyenek. Ezért mi pedig nem győzünk elég hálásak lenni. Köszönjük ezúton is! Az esti frissítést megragadva bemutatom egy pár lépésben, hogy milyen felszereléseket, illetve végszereléket használok itt a Balatonon, ezen a horgászaton, meg úgy általánosságban. A botom az egy 3 méter 2,5 librás fárasztóbot, ez a jó bevált Black Edition botunk, amit sok éve nyúzok már nagy megelégedéssel itt a Balatonon, eddig még sose hagyott cserben. Az orsóm dobján 0,37 mm vastag Real Black főzsinór van, ezt is sok éve használom már a Balatonon, illetve ugye a jól megszokott, elengedhetetlen Strong Leader 55-ös méretben. Utána következik egy sima elhagyós kapocs, és végezetül az előke, egy 2-es körvsán koroggal, mivel hogy most már 30-as csalival fogok visszahúzni.
fekszik előttem az előző izgalmas fárasztásnak az eredménye. Közben ránk sötétedett fényváltásban érkezett a kapás. Nehezen találom a szavakat, mert egy újabb 20 kg feletti hal pihen itt előttem. 20.350 g a pontos súlya ennek a fantasztikus nyurgapontnak, ami kimondani is durva, de az 5. 20 kg felettim csak ebben a szezonban, nem egész egy hónap alatt. Hát megemelem, ha engedi, mert hogy nagyon morcos hal, pedig nagyot küzdöttünk, de eszméletlen hal. Ezt tudja a Balaton. Fantasztikus víz, fantasztikus halak, életre szóló élmények. Nagyon-nagyon boldog vagyok. Hát akkor útjára engedem. Elköszönünk egymástól. Mondjuk ő valószínűleg nem élvezte annyira a társaságomat, mint én az övét. Irány vissza a Balatonba. Műj még nagyon nagyra, és okoz másnak is örömöt. Elérkeztünk a horgászatunk utolsó estéjéhez, nem maradt más hátra, mint lassan nekiállunk pakolászni, illetve egy pár gondolatba összegezném ezt a horgászatot, illetve az elmúlt horgászatokat összességében. Igazából hátra van most még egy éjszaka, de holnap korán indulunk haza, pontosabban munkába, így most lezárnám ezzel a pár gondolattal ezt a kis filmet, de természetesen, hogyha fogunk még az éjszaka szép halat, azt nyilvánvalóan megmutatjuk. Ezen a horgászaton szűk egy hetet töltöttünk itt Badacsony-Tomajon, ahol ismét a Balaton nagyon kegyes volt hozzám, ugyanis 2 darab 20 kg feletti hallal sikerült zárnom ezt a túrát, és a top 5 halunk összsúlya meghaladta a 100 kg-t, ami könnyű kiszámolni, 20 kg feletti átlagot jelent. Hamarosan itt a május, szerintem ez volt nekem az utolsó behúzós horgászatom a tavaszi szezonban. Ráfordulunk a csónakos pergető horgászatokra, ősszel pedig újra nekivágunk a balatoni nagypontyok kergetésének. Addig is nagyon köszönöm a megtisztelő figyelmeteket, remélem, hogy tetszettek ezek a képkockák, videók, és legközelebb is találkozunk a vízparton. Köszönöm még egyszer, sziasztok!